Mondd el! Szume! Keresd! Szume! Fogjad! Gyere! Hangokat megfűvágyok. Hol van? Fogjad! Mutasd Zajus a telefon belülről az állások után. Fogjad! Fogjad! Jöjjön, borogok, engedjük be, engedem. Engedj, öcsi. Fogjuk. Köszönöm! Jó, igen! A tényledet gondoltok. Fogjad! Ezek most mind a ketten fogják. Most mind a három. Kovács György, Kovács Krisztián, Kovács Andi, és Krisztián. Hogy be is fel elfogják. Azaz. Fogjad! Képes eldobni. Fogjad! Fogjad! Ó, már a gecit elszólok, bemegyek. Bemegyek ott. Ezt ne tőle, Itt van a bazd meg! Ne, hülye fejet, én nem láthatok. Júj!